...2023-ban lett 30 éves az Irka. Kárpátalján ez sokak számára egy ismerős név, egy ismerős szó, Irka. Ugye egy gyermeklap, ami nagyon sokaknak, több nemzedéknek is az életét valamiféleképpen befolyásolta. Megismertette a fiatal olvasókat a kárpátaljai és magyar irodalomnak a szerzőivel és verseivel, meséivel, valamint Kárpátalja grafikusaival, illusztrátoraival. Engem 30 év Irkája vesz körbe. Kinyomtatott folyóiratok, eredeti illusztrációs munkák, olyan grafikusoktól, mint Kádas Katalin, Medvecki Luták Edith, Veres Péter, Benkő György, Tóth Lajos, Jankovics Mária, én magam, Veres Ágota, Kalitics Erika, egy nagyon hosszú lista. Rengetegen vettek részt ennek a folyóiratnak a létrejöttében, és most a következő pár percben azt fogjuk megnézni, hogy ez a sokak számára ismerős gyermekkori barát hogyan is készült, és kik vettek részt ennek a kedves folyóiratnak a létrejöttében. A szovjet rendszerben nem lehetett jó ideig magyar nyelvű gyermeklapot kapni. Kötelező volt a gyerekeknek a Pionierszkaja Pravdát vagy más ilyen gyermeklapokat megvásárolni, amit nem értettek, nem élveztek. Végén már a pedagógusok béréből vonták le a gyerekek lapjait, hogy ők terjesszék. Aztán eljöttek a 60-as, 70-es évek, amikor a szovjet-magyar barter szerződés értelmében már megjelentek a Dörmögő Tömötör, és akinek volt pénze, meg éklete, azt előírathatta a Pajtás című újság. Tehát már én is a 60-as évek végén olvastam a Pajtást, mert édesanyám megrendelte nekünk. De a 90-es évek elején, különösen 91-ben, amikor Ukrajna független lett, ez a szovjet barter szerződés megszűnt. Ennek az volt annak idején az értelme, hogy Magyarországra küldtek Pravdát, és ugyanannyi számú magyarországi sajtót lehetett itt vásárolni, olcsó, kedvezményes áron. 91-ben minden pénzügyi alapon történt, megszűnt a barterszerződés, nem jöttek a lapok, népek, ha jöttek volna, nem tudták volna kifizetni, ezért mi már akkor megalakultunk, mint Kárpátaljai Magyar Pedagógus Szövetség, és kezdeményeztük a gyermeklap létrehozták, mert úgy gondoltuk, hogy nagy szükség lenne erre. De nem egyszerű ügy volt, mert Ukrajnából soha nem kaptunk hozzá támogatást, Magyarországon pedig akkor úgy gondolták, hogy lehet, hogy egy olyan lapot kell létrehozni, ami a Kárpát-medence összes gyermekéhez el fog jutni. Ez lett a Barangoló, amely több országba jött, de hát késve jött, már nem lehetett rá pályázni. Nem töltötte be azt a szerepet, amit mi ennek a lapnak szántunk, hogy ez egy közösségformáló és egy közösséget kiszolgáló lap legyen, ami a gyermekek kreativitását és az aktivitását is segíti. Ezért próbálkoztunk egy társasággal, hogy létrehozzunk egyet, de mire a lap megjelent, kiderült, hogy ez nem a Pedagógus Szövetség lapja, nem az ő koncepció szerint működik, hanem hasznos ugyan a gyerekek számára, de nem az volt, aminek a koncepcióját mi letettük. Ez volt egyébként a Bóbita című lap, ami utána időnként megjelent, majd nem jelent meg. És eljöttünk 93-ig, tehát volt egy ilyen majdnem 3 éves próbálkozás, amikor felhívták a figyelmemet, hogy van itt egy lelkes pedagógus, magyar szakos tanár, aki Beregújfaluba jár ki tanítani, és világ életében az volt az álma, hogy gyermeklapot szerkesszen. És ehhez párosult az, hogy ismertük Jankovics Máriát, aki viszont textilművész volt, és nagyon szerettük az ő rajzait, és
Ezt a kettőt összehoztuk, és így lett az Irka lap. Felkerestük Punykó Máriát, megkérdeztük, és valóban nagyon sikeres lett a vállalkozás, úgyhogy 93 novemberében jelent meg, ha jól emlékszem, a próbaszám, és 94-től indult el a rendszeres. Persze forrást is kellett találni, mert mint mondtam, hogy Ukrajnában nem volt ilyen, de akkorra már Magyarországon felálltak azok a támogatói rendszerek, amelyek nyitottak voltak az ilyen jellegű kezdeményezésre, és igaz, hogy még azt hiszem az első lapokat azt még ilyen saját forrásból, tehát olyan különböző adományokból összerakva hoztuk létre, és ez a lap most már olyan lett, amit mi szerettünk volna. Tehát már a koncepció kidolgozásában is részt vett Punykó Marika, meg abban is, hogy hogyan gondoljuk tovább, és ez a lap végül is egy sajátos intézményé nőtte ki magát, ahova a gyerekek fordulhattak, aminek volt olyan rovata, hogy Szív Szilvi, és itt mindenki elmondhatta a kisebb-nagyobb örömét, bánatát, azt is, amit esetleg nem mond el a barátnőnek, anyukának, be lehetett küldeni a saját verskezdeményezéseiket, voltak feltörők, játékok benne, és pont abban a korszakban volt nagy szerepe és töltött be nagy űrt, amikor nem voltak gyermekkönyvek, nem volt gyermekfolyóirat, és szinte alternatív olvasókönyvként használták az alsó tagozatban, a magyar tagozatokon éveken keresztül a mi kárpátaljai iskoláinkra, és nagyon szerették a Szorványvidéken is, ahol soha nem láttak mesekönyvet, ez pedig mindig friss, aktuális volt, és gyerekekhez és a szülőkhöz egyaránt szólt. A lap sikere annak köszönhető, hogy a főszerkesztőt megtaláltuk. Punykó Mária egy egyszemélyes intézménnyé vált az elmúlt 30 évben. Ő volt az, aki nagyon lelkiismeretesen tudta továbbvinni, és mindig megtalálta a főiskola hallgatói között azokat, akiket bevont ebbe a munkába, és előbb-utóbb ilyen intézményszerűvé vált, hisz az Irka az nem csak újság lett, hanem végül is szorványgyerekek nyári táboroztatásával is foglalkozott, ez lett az Irka tábor. Emellett karácsonyi matiné műsort is szerveztek, ahová meghívták azokat a gyerekeket, akik legtöbbet leveleztek, vagy tettek az újságért, vagy kapcsolatban voltak velük, és most már elmondhatjuk, hogy generációk nőttek fel az Irkán, így aztán ez a mi lapunk lett. Amikor megtörtént a rendszerváltás, az olvasóink hirtelen lap nélkül maradtak. Magyarországon számos új gyermeklap indult, csak hogy a Ruber elszámolás is megszűnt, tehát a mi gyerekeink ezt nem rendelhették már meg. És a Kárpátaljai Magyar Pedagógus Szövetség már megalapult 91-ben, és akkor 92 végén, 93-ban az elnökségben merült fel, hát Bagó Balázsban, szép emlékű Bagó Balázsunkban és Orosz Ildikóban, hogy szükség lenne egy gyermeklapra. Én nem voltam az elnökség tagja, de valaki engem ajánlott. Engem is ajánlott. Hát én notórius visszautasító voltam abban az időszakban, mert mindig a szovjet időkben is úgymond ki akartak emelni, de sikerült ellenállnom. Viszont amikor Orosz Ildikó azzal bízott meg ott társaimmal együtt, hogy 2 héten belül dolgozzuk ki a koncepcióját egy kárpátaljai magyar gyermeklapnak. Na, erre ugrottam. Ez volt az első ilyen dolog. És akkor tulajdonképpen akkor álmodtam meg a későbbi Irkát, mert lázasan, hát akkor még írógépen, pötyögve elképzeltem, hogy milyen legyen. Természetesen ez a régi olvasmányaim emlékein alapult, a pajtás, a kisdobos, tehát ugyan egy olyasmit, csak hogy
a szép irodalomra helyezve a súlyt, mert hát azért mindig ez volt a szívem csücske, a magyar nyelvű szép irodalom, hogy eljuthasson a gyerekekhez. Nagyon nyitott volt valamennyi Kárpátalján gyermekirodalommal foglalkozó író-költő, és boldogan jelentették meg verseiket az Irkában. Mondhatjuk azt, hogy felfedezettje is van az Irkának, mert például Ványrók Katalin, akinek azóta 10-15 kötete jelent meg, első művei az Irkában jelentek meg nyomtatásban. De az akkor fiatal Bernicki Éva egészen új hangú gyermekírásaival az Irkában jelentkezett. Munkácsról Nádasi Klára, akinek azelőtt nem ismertük a nevét, később kötete jelent meg, Kincses István, Balla László, Kecskés Béla, és mindvégig hűséges maradt élete végéig Szalai Borbála az Irkához, illetve hát Ványrók Kati mindvégig, minden számban szerepel. Tehát megtörtént az indulás, és minden szám egy csoda volt, és soha nem tudtuk, hogy lesz-e a következő számra is pénz, de valahogy azért úgy mindig alakult. Hát abban az időben az I.és Közalapítvány volt a legfőbb támogatónk az első időben. Mindig akadtak magánemberek is, akik odafigyeltek ránk, és kisebb-nagyobb összeggel támogattak. Most az Irka a szépirodalmi anyagok közlése mellett, tehát ugye az első célunk az volt, az elsődleges célunk, hogy olvasóvá nevelés, hagyományápolás, anyanyelv ápolása, a gyerekek otthonvilágának a kialakítása, és ez már együtt hozza az azonosságtudatuk elmélyítését is, de emellett egy ilyen levelező orgánum is lett ez, mert volt olyan hónap, hogy 200-300 levelet kaptam a gyerekektől, és bizony én azt meg is válaszoltam abban az időben minden gyereknek személyre, névre szólóan, az épp az ő kis kérdésére, vagy a versére, rajzaira reflektálva. Aztán fiatalok voltunk, bírtuk a munkát, járulékos rendezvényei lettek az Irkának, Irka klub alakult, ahová a gyerekek jártak, és akkor ilyen tematikus foglalkozások. Volt, amikor rejtvényt fejtettünk, volt, amikor a gyűjtőszenvedélyekről, a hobbiról beszéltünk, vagy épp a hagyományápolásról. Minden éven megünnepeltük a gyermeknapot. Hol nagyobb közönséggel, hol kisebb létszámmal, de volt például, amikor az amfiteátrumot is betöltöttük, a Beregszászi szabadtéri színpadot, színház területét, és Rahótól Ungvárig mindenhonnan voltak gyerekek. Ez mindig támogatásfüggő volt, az anyagiaktól függött. Megünnepeltük, szép hagyomány lett az Irka születésnapját, mindig novemberben született a próbaszám, tehát ezt novemberben ünnepeltük. Nálunk mindig nagy esemény volt, amikor az iskolában megérkezett az Irka. Ha jól emlékszem, akkor kezdetben 25 kopekért vettük, és ott őrizgettük a zsebünkben azt a 25 kopeket, hogy el ne hagyjuk, mert az Irkát azt mindenképpen ki kell fizetni. Én nagyon szerettem már kiskoromtól kezdve olvasni, de a magyar irodalomhoz a tankönyveken kívül nem igazán jutottunk hozzá. Szóval, ha esetleg Magyarországról áruházláncoknak a reklám újságja a kezembe került, azt is végigolvastam mindig. Emlékszem arra, hogy mindig megfejtettem a keresztrejtvényeket, meg próbálkoztam a kézműves oldallal is, hogy elkészítsem, ami a barkácsolás rovatban van. És egy közelebbi emlékem pedig nem tudom, hogy mikor történhetett, nem tudom, hogy hanyadik osztályos voltam, csak arra emlékszem, hogy egyszer csak szóltak az iskolában, hogy most mi elmegyünk Beregszázba. Én batári vagyok, soha életemben nem jártam még Beregszázban,
olyan kultikus helynek tűnt nekem ez a szó, hogy Beregszász, és ha jól emlékszem, a művelődési házban volt egy Irka gyereknap. Egy jó kis műsorra, és arra emlékszem, hogy ott láttam először Punykó Marika nénit, nyilván a nevét azt már ismertem az újságból, és ami megragadt bennem, az az, hogy volt torta, és volt ajándék. Szerintem nem számítottak rá, hogy mi is menni fogunk. Nekem nem jutott ajándék, de helyette kaptam 2 szelet tortát. Csak nem szerettem a tortát, úgyhogy számomra nem volt ez nagy vigasz. Nem baj, feldolgoztam, nem is emiatt mesélem ezt el, hanem azért, mert amikor én lettem a főszerkesztő, akkor jutott eszembe ez az esemény. És mindig az a félelmem minden Irka rendezvénynél, hogy egy gyereknek nem fog ajándék jutni, és olyan elszontyolodott lesz, mint amilyen én voltam akkor. Ezek voltak a kezdeti emlékeim, és azt is tudom, hogy bár főleg alsósok szokták olvasni az Irkát, én még 5.-6. osztályban is biztos vagyok benne, hogy megvásároltam. Ahogy az Irka is egy nagy dolog volt számomra, úgy az is, hogy Punykó Marika nénit egyáltalán megismerhettem, az is egy fontos esemény volt az életemben, és végül is mielőtt én lettem a főszerkesztő, nem sokkal azelőtt ismerkedtünk mi meg egyébként, én akkoriban írogattam, legalábbis próbálkoztam gyerekversek írásával, ezeket Marika néninek megmutattam, volt, amit le is hozott belőle, mondta, hogy egyrészt máskor is küldjek, meg hogyha bármilyen észrevételem van, leendő fiatal pedagógusként, akkor azt nyugodtan hozzam meg vele, és sokat beszélgettünk, aztán elmélyült végül is ez a kapcsolat, és ő gondolt rám akkor, amikor az Irkát leadta, hogy esetleg legyek én az utódja. Hát hazudnék, ha azt mondanám, hogy én ezt fel tudtam fogni. Alapvetően ugye, újsággal kapcsolatos tapasztalatom az volt, mert a Kárpátalja heti lapnál dolgoztam, de fogalmam se volt arról, hogy egyáltalán milyen egy ilyen újságot összerakni, hogy milyen folyamatok vannak benne, szerkesztés, tördelés, illusztrálás, nyomda, soha nem foglalkoztam például nyomdai dolgokkal. Féltem ettől a feladattól nagyon, és szerintem a mai napig pedig, ennek már szerintem 10 éve, de a mai napig mindig izgulok egy lapszámnak a megjelenése előtt. Marika néni nyilván ellátott jó tanácsokkal, meg a Pedagógus Szövetségben is pozitívan viszonyultak hozzám. Emlékszem, hogy a Pedagógus Szövetség elnöksége előtt kellett bemutatkoznom, elmondanom, hogy mik a terveim, miket gondoltam az Irkában véghez vinni, és mindenki nézett rám, volt nyilván egy csomó ismeretlen arc. Néma csendben hallgattak végig, és én azon gondolkodtam, hogy most azért hallgatnak, mert érdekli őket, vagy érdekesnek találják azt, amit mondok, vagy magukban azt gondolják, hogy uram, atyám, miféle tervei vannak ennek a kislánynak, de hála a jó Istennek végül is pozitív elbírálásban részesültem, és most már 10 éve én vagyok az Irka főszerkesztője. Marika néni hangsúlyozta, amikor átadta nekem a lap főszerkesztését, hogy nem kell nekem őt másolnom, és nem kell mindent ugyanúgy csinálnom, ahogyan ő csinálja. Kaptam tőle információkat arról, hogy akkor most hogyan is rakom össze az anyagokat, kinek kell átküldenem, ki csinál a Word dokumentumokból egy olvasható Irkát, de a legnagyobb nehézség akkor az tulajdonképpen az idő volt. Nyilván mindenkire igaz, hogy ha elkezd egy új munkát, akkor szembesül nehézségekkel, és vannak olyan dolgok, amiket a saját baján tud megtanulni, de ugye az Irka az évi 4-5 alkalommal jelent meg, ez változó volt, és hát nekem minden lapszámnál egy ideig azért voltak olyan dolgok, amikre nem gondoltam, vagy amikre később gondoltam, vagy másnak kellett felhívnia rá a figyelmemet. Akkoriban még a Kálvin nyomda
készítette egyébként az Irkát, tehát ugye Beregszázban szerkesztettük, és Beregszázban is nyomtattuk a lapot, de tulajdonképpen akik a szerkesztőbizottságban voltak, illetve a Pedagógus Szövetségnek a munkatársai, ők mindig segítőkészek voltak, tehát sokfelől kaptam azért iránymutatást és magyarázatot arra, hogy ha valamit nem tudtam, akkor azt hogyan kell megcsinálni. Csak nyilván ez már egy ilyen, mondjuk úgy, hogy elhúzódó folyamat, mert ha valaki egy heti lapnál dolgozik, teszem azt, akkor ugye hétről hétre jön bele abba, hogy hogyan kell mondjuk határidőket betartani, vagy mire kell odafigyelni, de ha egy évben 4-5 lapszám jelenik meg, akkor ez nyilvánvalóan időben is többet jelent. Meg alapvetően az, hogy készül mondjuk egy tavaszi lapszám, de az nem tavasszal készül el, hanem mondjuk már ősz végén vagy tél elején neki kell annak kezdeni. Vagy sokszor voltam, hogy nyilván ezt az olvasó nem tudja, hogy a tavaszi lapszámot azt jóval korábban készítjük elő, és akkor nagyon sokszor, amikor már egyébként a lap összeállt, akkor kaptam egy szép tavaszi rajzot, és vakartam a fejemet, hogy ezzel most mit kezdjek. De hála jó Istennek lapszámról lapszámra azt hiszem, hogy mindig gazdagodtam plusz egy olyan dologgal, amire tudtam, hogy nagyon oda kell figyelnem a következőkben. Nagyon elkeserítettek sokszor engem ezek az apró hibák, amikre nem figyeltem, és emlékszem, volt egy, talán mondhatom úgy, hogy mélypont, amikor azt éreztem, hogy én ezt nagyon nem jól csinálom, és valamit nagyon változtatnom kell, hogy jobban menjen ez az egész. És én nem hiszek a véletlenekben. Úgy gondolom, hogy minden dolgot az életünkben azt a Jóisten rendez el, és ha jól emlékszem, akkor Gecséből kaptam levelet egy anyukától, aki leírta, hogy ő gyerekként nagyon szerette az Irkát, sokat olvasta, és most pedig a kisfiának szokta olvasni az Irkát, és elküldte a kisfiának egy rajzát, és kifejezte, hogy mennyire jó, hogy még létezik ez a gyereklap, és milyen jó tartalmak vannak benne, és ez számomra annyira egyértelmű jelzésnek vettem, hogy akkor nem kell ezt nekem feladnom, vagy nem kell elkeserednem, csak nyilvánvalóan akkor egy kicsit máshogy kell a dolgokhoz hozzáállnom, meg jobban rendszereznem, és tervezgetnem a dolgaimat. Vagy volt olyan, hogy Irka karácsonyra talán úgy jött el egy csoport, hogy hoztak egy kis rajzot az Irka születésnapjára, A3-as formátumban rá voltak írva kis versikék, meg a gyerkőcöknek a neve, és ezek annyira megerősítő dolgok voltak számomra, ezek a pici kis apróságok. Amikor én gyerek voltam, amikor már az Irka is megvolt, akkor megjelent néhány lapszáma egy másik gyereklapnak, de más ilyen jellegű gyereklap nincsen. És tudom jól, hogy Kárpátaljáról előfizessen valaki egy magyarországi újságra, az szinte kivitelezhetetlen, meg drága is. Tudom azt is, hogy a gyerekkönyvek is nagyon drágák, és szerintem kell az, hogy legyen egy ilyen újság a gyerekeknek, mert ez nem csak nekik, de róluk is szól, mert sokszor van, hogy beküldik a rajzaikat, amiket aztán remélem, hogy örömmel látnak viszont, vagy a kis versikéket, amiket írnak, vagy élménybeszámolót, mesét, és nyilvánvalóan jól esik az. Nekem volt gyerekkoromban egyébként egy ilyen álmom, hogy rímeket faragni, az gyerekkoromban is szerettem, de nem állítom azt, hogy gyerekként írtam volna egy verset is, és hogy olvasgattam, hogy a szomszéd faluból beküldött valaki egy verset. Ez iszonyatosan menő, hogy valakinek az Irkában ott van a verse, és voltak ilyen vágyaim, de igazából ez is akkor ugrott be, ez az emlék, amikor első alkalommal még Marika néni berakta az Irkába az egyik versemet, meg akkoriban írtam én egyébként többet is, és amikor ő már jelezte a munkatársai felé, hogy új főszerkesztője lesz az Irkának, és abban az ő utolsó lapszámában azt hiszem, hogy 3 versem is megjelent, így egy oldalon.
ha jól emlékszem, így mesélte, hogy kérdezte a tördelő szerkesztő, hogy na de ki lesz majd az új főszerkesztő, akkor még nem mondta el, és ilyen jelzésértékkel azt az oldalt, amiben az én verseim voltak, úgy nevezte el, hogy előttem az utódom. De ő ezt nem úgy tervezte, hogy ez így fog megjelenni, de a tördelő szerkesztő így nevezte el azt az oldalt, és akkor ott is van a labban a verseim fölött, hogy előttem az utódom. Úgyhogy így visszagondolva nagyon sok olyan emlékem volt, amire nem gondoltam a mindennapokban, de akkor, amikor már az Irka hozzám került, akkor nagyon sok minden így beugrott a régmúlt irkás emlékekből, meg az is olyan furcsa volt, hogy például Gabóda Éva szerkeszti a Döngics Élőt, ami a legkisebbeknek a rovata. Ő szokta a kézműves oldalt is összeállítani, amivel én mindig próbálkoztam, és az, hogy egyszer csak, akinek csak leírva láttam 20 évvel ezelőtt a nevét, hogy Gabóda Éva, és egyszer csak megismerem Gabóda Évát, és a munkatársam lesz. Ezek számomra elképesztő élmények voltak. Említettem azt, hogy szoktak a gyerekek verseket, rajzokat, meséket beküldeni, de amennyire a régi lapszámokat látom, ez régen sokkal-sokkal gyakoribb volt, és én úgy akartam kedvet hozni a gyerekeknek ahhoz, hogy írjanak ők is, hogy szépen elővettem a 10-15 évvel ezelőtt megjelent lapszámokat, végignyálasztam és kikerestem belőle azokat a kis írásokat, meg rajzokat, amiket mondjuk ugye 10-15 évvel ezelőtt egy gyerek beküldött az Irkának, és találtam ismerős neveket. Megtaláltam egy hölgynek a versét, ami a matek óráról szól, hogy mennyire nyúzza őket a matek tanár. És én ezt a hölgyet megtaláltam Facebookon a neve alapján, és elküldtem neki a versét, hogy emlékszik-e rá. Egyrészt ő is mondta, hogy jó volt erre visszagondolni, másrészt pedig épp a legutóbbi Irka táborunkban, amit Aknasz Latinán szerveztünk, ott ez a hölgy volt a munkatársam, segítségem, mert ugye ő volt a helyi erő, és elmesélte, hogy ő emlékszik erre, amikor én neki ezt a verset elküldtem, és hogy ez egyébként nagyon-nagyon jó pillanatban érte őt, és nagyon feldobta akkor a napját, de tehát nagyon sok ismerős nevet láttam, akinek tudtam, azokat el is küldtem, és mindig próbáltam a labban is felhívni a gyerekek figyelmét arra, hogy lehet, hogy egyébként az anyukájuk, apukájuk küldte be ezt a verset, úgyhogy azt hiszem, hogy ezek voltak a kedvenceim a lapszámokban, ezek a visszatekintő tartalmak. Nagyon jó. Volt olyan is, hogy valakinek a gyereke rajzát találtam meg az Irkában, és azt is előszeretettel küldözgettem mindenfelé, hogy emlékszel még, hogy a gyereked rajzolt az Irkába, vagy megfejtést küldött, vagy volt olyan is egyébként, hogy egy gyerek beküldött valami verset, vagy mesét, nem tudom, ez még Marika néni idejében történt, ő meg is jelentette, és egy gyerek hívta fel a figyelmét arra, hogy azt a verset nem az a gyerkőc írta, aki beküldte, hanem ő valaki másnak a versét küldte be, és Marika néni nyilván ezt lehozta a labban, és kifejtette a gyerekeknek, hogy ilyet nyilvánvalóan nem illendő dolog csinálni, és ez a gyerek, ez Marcsák Gergely volt, akinek ma már azért Kárpátalján sokak számára ismerős a neve, és egyébként az is fontos volt számomra, amikor az Irkát átvettem, hogy nyilvánvalóan a magyar gyermekirodalom remekeit, azokat ismerjük, sokat láttunk az olvasókönyvekben annak idején, de hogy nálunk is vannak olyanok, akik jól tudnak írni. És amikor mondjuk beküldte egy gyerek a kis versikéjét, vagy meséjét, akkor gyakran eszembe jutott az emlék, hogy én is álmodtam arról régen, hogy majd az Irkában megjelenik a versem, és ez be is következett, és próbáltam keresni olyan embereket, akikről tudtam, hogy írnak,
hogy esetleg van-e valami olyan írásuk, amit az Irkában megjelentetnénk. Marcsák Gergelynek is jelent meg verse az Irkában, Srek Timeának is ő egy sorozatban közölte egy cicának a kalandjait, és nyilván most már sokkal több ember számára ismerősek ezek a nevek, mint akkor, és bennem volt egy ilyen titkos vágy, hogy én ezt egyszer büszkén mesélhessem el, hogy ezeknek az embereknek az Irkában megjelentek a verseik és a történeteik. Változott a példányszámunk. Nem gondolnám, hogy a honlapon fent lévő lapszámok miatt, mert tudom, mindig utólag kerülnek fel a lapszámok. Néhány évvel ezelőtt volt egy ugrásszerű növekedés, amikor 5000-ről 7000-re vagy 7500-ra nőtt a példányszám, mert pár helyről jött jelzés arra vonatkozóan, hogy nem volt elég az az Irka mennyiség, amit kaptak. Akkor nőtt a példányszám, de aztán nyilván ez már a háborúnak is a hozadéka, hogy kevesebb gyerek van az iskolákban, így a jelenlegi példányszámunk az 5000, de a lap az minden egyes kárpátaljai magyar iskolába eljut, és amennyire tapasztaltam, előszeretettel szoktak Irkát adni ajándékba, pályázatok nyerteseinek, vagy hogyha házon belül szerveznek egy kis szavaló versenyt, akkor is. Említettem azt, hogy tudatosan figyeltem az otthoni szerzőkre, és próbáltam kapcsolatot építeni magyarországi szerzőkkel. Ami még fontos volt számomra, az a pedagógusoknak a segítsége, mert jobb esetben az irodalommal egy gyerek már otthon egészen pici korában megismerkedik, és ez a kapcsolat az iskolában a pedagógusoknak is köszönhetően jobb esetben majd szorosabbá válik. Többször hallottam azt pedagógusoktól, hogy órán elővették az Irkát, és akkor vagy színeztek, vagy mesét olvastak, vagy munkaórán a kézműves oldalon lévő dolgokkal foglalkoztak, és én próbáltam erre is építeni a pedagógusokra, mégpedig olyan módon, hogy minél több olyan iskolai óra legyen, ahol az Irkát elő tudják venni. Nyilván főleg alsósok olvassák a lapot, de volt például olyan rovat, amikor otthon mindenki számára hozzáférhető dolgokból tudományos kísérleteket hoztunk le, és én egyébként épp múlt héten csináltam meg az unokaöcsémmel egy ilyen kísérletet, amit az Irkában láttam, mert úgy gondoltam, hogy egyrészt, hogyha mondjuk már felsőbe lépnek, akkor egy kémiaórán, vagy alsóban természetrajzórán, vagy egyszerűen csak egy olyan iskolában, ahol nincsen tornaterem, és télen nem tudnak mit csinálni a gyerekek, akkor elő tudja venni a tanítónéni, és valami hasznos dologgal tudja ezt az órát kiegészíteni, vagy megtartani. Minden lapszámot egy üzenettel szoktam kezdeni. Épp az aktuális évszaknak megfelelően kérem őket arra, hogy küldjék be a nyári élményeiket, vagy küldjék be a téli élményeiket, vagy írjanak az osztályukról. Nekem mindig nagy öröm, amikor egy gyerek beküld nekünk bármit tulajdonképpen. Úgyhogy nekik egyértelműen azt üzenem, hogy ha jellemző rájuk az, hogy a tollat nem csak órán veszik a kezükbe, hanem a kis ötleteiket, gondolataikat is szívesen papírra vetik, akkor azt bátran küldjék el az Irkának, és hát a szülőknek pedig csak azt tudom, hogy ha ők nem olvasnak, akkor lehet, hogy a gyerek sem fog. Azt mondom, hogy lehet, de ez inkább biztos. Ezért a gyerekek és a szülők is szeressék az Irkát, mert többször tapasztaltam azt, említettem azt a levelet is, amit egy szülőtől kaptam, hogy bizony vannak olyan fiatal szülők, akik gyerekként Irka-olvasók voltak, és most pedig már a gyerekük Irka-olvasó, és együtt fejtik meg a keresztrejtvényeket, együtt színeznek, együtt olvasnak. Szerintem ez csodálatos dolog.
mert nagyon hosszú éveken keresztül ismertem az Irkát, vagy hát valamiféleképpen a vonzás körében voltam, hiszen gyerekként a mi szüleink is mindig megvásárolták legújabb, vagy a éppen kijött Irkát, és hát mi otthon a nővéremmel együtt nézegettük, meg olvasgattuk az Irkákat. Az elején még volt, hogy csak a nővérem olvasott nekem, mert én még nem is tudtam olvasni. Én leginkább kifestőket, meg a rajzokat kedveltem az Irkában, mert hát már korán ez a vonzalom, vagy ez a kapcsolat a művészetekkel, a rajzolással, ez megmutatkozott, és vonzottak is az Irkának a rajzai. Ez volt az első olyan folyóirat, vagy egy első olyan lap, ami végül is megismertetett a művészettel. És sokak számára is Kárpátalján, meg hát maga a gyermekkönyvillusztráció, az a bevezető lépcső, az, ami a gyerekeket bevezeti a művészeteknek a világába, hiszen egy minőségi, egy szépen megrajzolt illusztráció, az kiegészíti, kibővíti az olvasás örömét. És ezt adta az Irka. És maga a rajzoknak az olvasása és az Irka lapozása az egy nagyon fontos belépő volt ebbe a művészvilágba. Akkor még nem tudtam, hogy kirajzolja az Irkákat, amikor a 90-es évek elején ugye játszottunk magával a gyereklappal, de hát a későbbiekben úgy adódott, hogy az Irka illusztrátorával, Jankovics Marika nénivel én közelebbi kapcsolatba is kerültem, hiszen amikor 4., 5. osztályba léptem, akkor már egy nagyon fontos döntés született, és akkor már megszületett bennem is ez a döntés, hogy én művészettel, rajzolással, festészettel szeretnék foglalkozni, és hát az iskolám belüli, az iskolai oktatásban történelmi művészeti oktatás már nem volt elég, és hát ugye kerestük a szülőkkel is a magántanárt, vagy a különböző lehetőségeket, hogy ezt a művészeti nevelést folytathassuk, és hát Jankovics Marika nénihez kerültem. És akkor mondták, hát igen, Marika néni, hát tudod, ő illusztrálja az Irkát, hát nagyon örültem neki, meg ugye ki is derült, hogy még szegről végről rokonok is vagyunk, kiderült, hogy ugyanazon a napon születtünk, tehát hogy nagyon sok ilyen kapcsolat volt, és Marika néni volt számomra tudtomon kívül már az Irkán keresztül is végül is az első irányító vagy társ, aki vezetett a művészetek világába, és utána már a 2000-es évektől ugye, mint magántanárként tényleg vele együtt fejlesztettem a művészeti képességeimet. Az Irkánál a kezdetek óta volt egy olyan igény, hogy ne csak képzett illusztrátoroknak a rajzait és munkáit mutassák be, hanem hát fiatal művészeknek is. És amikor én még óvodás, meg elemi osztályos voltam, ugyanúgy a nővéremmel küldtük az Irka postai címére a rajzainkat, de hát az én rajzaim sose kerültek bele az Irkába, a nővéremnek megjelent benne illusztrációja, rajza, nekem nem. Ez egy kicsit rosszul is esett, de a végén végül is hát úgy alakult a helyzet, hogy nagyon sok rajzom került az Irkába, mert 2007 és 2016 között voltam a lapnak az illusztrátora, és ez egy nagyon érdekes időszak volt az Irka történetében, hiszen ekkor vált színessé a lap, megnövekedett az oldalszám, több oldalon lehetett ugye a illusztrációkkal, kifestőkkel találkozni, belső oldalakban is megjelentek színes lapok, tehát tényleg egy újabb változás volt az Irka történetében. Hát végül is revansot vettem, úgymond az Irka szerkesztőségén, mert ha gyerekként nem válogatták be a munkáimat, akkor már úgymond később, mint művész vagy illusztrátor, ezt megtettem. Az Irka illusztrációs munkáját azt már ugye diákként is megtapasztaltam, megfigyelőként láttam, hogy Marika néni hogyan dolgozik az illusztrációkon. Tehát amikor én Marika nénihez jártam külön órákra, akkor mindig az iskola után nagyon közel lakott a Ungváron a 10-es számú iskolához, ahol tanultam, átsétáltam a hídon, és már ott volt a Marika néni műtermében. Az első 2 év után Marika nénivel próbáltunk ilyen művészeti alapokat, színtan, tárgyábrázolással foglalkozni, de hát utána rájöttünk, hogy Marika néni rájött, hogy nem kell Ágikának ott beállításokat rakni, hanem próbáljuk az ilyen absztrakt képeket, meg a
hagyjuk kibontakozni azt, hogy mit is szeretnénk dolgozni, vagy mit szeretnék éppen rajzolni. És hát úgy történtek ezek a foglalkozások, megérkeztem, fáradtan, mappácskámmal, és akkor elkezdtünk valami dolgozni, valami illusztratív munkát, vagy valamilyen éppen aktuális évszakhoz, vagy hát az ünnepekhez kapcsolódóan valamilyen rajzot, és amíg én dolgoztam a saját munkámon, addig ugye Marika néni dolgozott a saját munkáján, hát gobelineket és batikokat is készített, de amikor éppen egy Irka lapnak a megjelenése volt, akkor dolgozott éppen az illusztrációkon, és akkor láttam, hogy hogyan rendezi be magának az íróasztalát, hogyan készíti a különböző lépésekre elő a papírt, a tust, a tollat, megmutatta, hogy hogyan kell újra tölteni a centográf tollat, amivel ő nagyon szeretett dolgozni, és hát így végül is így oldalról így meg ezeket a kis mestertitkokat, műhelytitkokat ellestem Marika nénitől, közben pedig én dolgoztam a saját rajzomon, és akkor ő ugye néha lejött, megszakértette, hogy éppen mind dolgozom, vagy tanácsot adott, és ő is megmutatta, hogy az alatt az időszak alatt melyik versen dolgozott, és hogyan készítette el, milyen lépéseken keresztül az illusztrációit. Sajnos Marika néninek az egészségügyi problémái voltak végig. Amióta ismertem Marika nénit, tudtam, hogy tuberkulózisban szenved. Vannak olyan időszakok, amikor nem tudtam hozzá menni, mert akkor rosszabbodott az állapota, és akkor hosszabb ápolásra szorult, vagy kórházba került, és hát az életének utolsó éveiben eléggé hosszabbak voltak azok az időszakok, amikor kórházban ápolták, és kevesebbet tudtunk találkozni. Ez a tanár-diák viszony, mentor-diák viszonyá alakult, és amikor már szakközépiskolába jártam, akkor is mindig eljártam Marika nénihez, amikor tudtuk. Megmutattam, hogy éppen mind dolgozom, alapból ő segített a felvételi mappámat is összeállítani, együtt dolgoztunk rajta, tehát ez a kapcsolat mindig megvolt, és hát már ő is mindig ott láttam, hogy már az ágya mellett, amikor már ágyban fekvő beteg volt, akkor az ágya mellé készített egy kis műhelyet, ahol az Irka illusztrációkat tudta csinálni, de már nem az az öröm volt ezekben az utolsó irkákban, vagy nem az a fennkölt alkotási öröm volt ezeknek az elkészítésekor, mint amikor mondjuk a 2000-es években tapasztaltam, hiszen ez már számára is egy kicsit megterhelő volt, szégyelte is magát, mert mondta, hogy nem tud annyira odafigyelni az illusztrálásra, nem tud annyi időt és energiát rászánni, és amikor már kórházba került, akkor meg is kérte, hogy segítségi egy kicsit, mert már itt van a határidő, le kell adni a munkákat, és hát az első Irka, amit én illusztráltam, az igazat megvalva úgy készült, hogy Marika néni feküdt a kórházi ágyában, mellette ültem egy fatáblával, és úgy rajzoltam, és mutattam neki, hogy Marika néni, ez egy őszi Irka volt, és mutattam, hogy ez a borító így jó lesz, csak ott még javítsak rajta egy kicsikét, meg azért figyeljek oda, hogy ne legyen túl zsúfolt. Mondott tanácsokat, de így kb. Így készítettem, az ő szelleme, az tényleg átjárta az első éveket, amikor az Irkát illusztráltam, és hát ugye a tanácsa is úgymond átadta a stafétabotot, így is mondhatjuk. Így lettem végül is az Irka illusztrátora. Aztán a KMFS szerkesztősége tárt karokkal fogadott, és az első években, hogyha meg is nézzük az Irkának az arculatát, vagy az illusztrációknak a vonalvezetését, akkor a technikában tényleg ugyanazt a centográf tollat használtam, ugyanolyan alapanyagokkal készítettem az Irkákat, azok még minden Marika néninek a stílusában készültek, vagy az ő arculatát vittem tovább. Hát azért így visszanézve, hát ahogy egy 16 éves gyerek rajzol, azért vannak benne hibák, amelyeket most már úgymond felnőttebb fejjel másképpen csinálnék, akkor úgy gondoltam, hogy ha minél több dolgot teszek egy lapra, annál jobb lesz az illusztráció, tehát egy kicsit túlsűrítettem azokat a rajzokat. Az első 3 év után kezdtem már én is kísérletezni, úgymond egy új útvonalakat keresni az Irka illusztrálásában, más alapanyagokkal készíteni a rajzokat. Természetesen voltak megszabások is, voltak határok, amelyeket nem léphettünk túl, akkor még ugye csak fekete-fehér árnyalatos volt az Irka, akkor a tust elhagyva próbáltam színes ceruzával, grafittal dolgozni, kb. Egy év az, amikor megjelennek ilyen illusztrációk az én időmben, és akkor utána pedig teljesen elhagytam a szürke árnyalatos vagy a higított tusnak a használatát,
mert nem tetszett, ahogy a nyomatokban megjelennek azok a féltónusok, és akkor csak fekete-fehér illusztrációkat készítettem, és egészen odáig, amíg be nem léptünk a színes időszakba, vagy a színes korszakba, változtak egy picit a formák is, ahogy a figurákat rajzoltam, meg nagyobb hangsúlyt fektettem a díszítő motívumokra, a pöttyös ruhácskákra, vagy pedig arra, hogy egy figura huncutabb legyen, vagy minél mosolygósabb és kedvesebb kinézetű legyen. Akkor úgy gondolom, hogy az utolsó 5 évben már egy picit tudatosabban álltam hozzá az Irka illusztrálásához. Én nagyon fiatalon kerültem bele az Irka illusztrátori székébe. Az igazat megvalva, ez volt az első olyan hosszabb munkám, ahol elvárások voltak ugye felém. Tehát változtak, hogy egy évben hány lapszám jelent meg, de akkor azt tudni kell, hogy egy ilyen folyóirat nem olyan, mint egy illusztrált mesekönyv, tehát nem tudunk rajta egy éven keresztül, vagy fél éven keresztül dolgozni egy kiadónál, tökéletesíteni a rajzokat. Ennek itt együtt kell, hogy dolgozzon a szerkesztő, az irodalmár, ugye a költők, a meseírók, ez több embernek az együttműködésének köszönhetően jön létre, és mire már egy megszerkesztett lapot kap az illusztrátor, hogy képet adjon ezeknek a verseknek, meg meséknek, ami az Irkába kerül, hát akkor már ott a nyomda is várja az elkészült anyagot, hogy minél hamarabb a gyerekek kezébe is tudják adni ezt a lapot. Így hát volt, hogy 2 hét, vagy még kevesebb idő volt arra, hogy egy 35 oldalas folyóirat, tehát végül is egy könyvet ugye illusztráljunk. Tehát itt nem volt arra idő, hogy elolvasva egy oldalt, ahol akár 3-4 vers is voltak, hogy heteket gondolkozzok rajta, hogy milyen legyen a legjobb kompozíció, vagy mi felelne meg leginkább ehhez az oldalhoz. Nagyon sokszor az első ilyen, amiközben olvastam a verset, az első megjelent kép az, ami végül is formát kapott a papíron, és utána azt próbáltam minél inkább tökéletesíteni az alatt, az időszak alatt, amíg az Irka, az éppen aktuális lapszám készült. És hát ebben volt egy kis stressz is, hogy jó időben elkészüljön, nem miattam ne kerüljön mondjuk a karácsony vagy Mikulásra a téli Irka a gyerekek kezébe. A pozitív oldal, ami ebben nem volt idő túl gondolni. Az is egy negatívuma lehet az alkotásnak, amikor a kezdeti ötlet túlforja magát. Tehát amikor rengeteg érdekes dolgot, ami véletlen hozhat, azt nem engedjük megtörténni, hanem egy kicsit túlgondoljuk, túltisztítjuk, és nem lesz annyira erős egy illusztráció. Meg hát hozzá kell adni, hogy szerintem, aki gyermekillusztrálással foglalkozik, annak a lelkében egy kicsit gyereknek is kell lennie, hiszen tudnia kell, hogy mi az, ami a gyermeki szám számára is érdekes lehet. Meg hát a felelősség is ott van, hiszen egy illusztrátor az olvasóit számításba kell, hogy vegye. Ugye az Irka az óvodásoknak és elemi osztályosoknak készül. Az ő tapasztalati dobozuk teljesen más, mint egy felnőtté, és mivel én is még valamiféleképpen gyerekként kezdtem el, minthogyha a kortársaimnak rajzoltam volna, ugye a kezdeti években, de ahogy szakközépiskolába léptem, majd az egyetemi éveim alatt is folytattam az Irka illusztrálását, ugye egyre nagyobb lett a távolság az olvasó meg az illusztrátor köztem. És hát az mindig is fontos volt, hogy azt tettem ki ilyen célként magam elé, hogy azért ne legyen túl magyarázó, azért vigyelmak legyenek a rajzok, nem kell félni azért a groteszk, meg a morbid alkotásoktól sem, meg a horrortól a gyermekrajzoknál, úgyhogy én azért szerettem az ilyen kis szörnyeskéket is rajzolni, ezekkel próbáltam a szem előtt tartani. És hát amikor már egyetemista lettem, akkor voltak segítőim is, mert emlékszem, hogy kollégista voltam, és hát amikor Áginak Irkát kell rajzolni, akkor az ismerősök, barátok is segítettek, és voltak radírmanúim, amikor megrajzoltam a kontúrokat, és utána tussal kiradíroztam, akkor átadtam ismerősöknek, tessék, itt van 10 oldal, ebéd után hoz vissza kiradírozva, hogy tudjam tovább a további lépéseket tenni. Tehát így akkor egy ilyen baráti munka volt, aztán egy másik ismerősnek elküldtem, hogy hát ezt most be kéne szkennelni, hogy át tudjam küldeni a szerkesztőnek, és akkor már így készült az Irka.
Maga az írka illusztrálása és ez a 9 év, amíg az illusztrátori teendőket elláttam, az egy nagyon fontos része volt az életemnek, mint művész, ahogy nézegetem a különböző lapokat, rögtön emlékszem rá, hogy akkor mi történt az egyetemen, milyen időszakomat éltem éppen a szakközépiskolában, tehát egy fontos mutatója az én művészeti fejlődésemnek, és valamint így a baráti kapcsolatokban is egy nagyon érdekes, mint egy napló számomra végül is az írka, hiszen örülök annak, hogy nagyon sok ilyen egyetemi emlékem, baráti kapcsolatom is ugyanúgy megmutatkozik az írkában, ahogy ők segítették ennek a lapnak a létrejöttét. Az 1993-ban megindult próbaszámban szerintem benne voltam. A drága Punykó Marika készített velem interjút, de akkor színészi pályára készültem, és hát mint ifjú színésznő voltam benne, a fotóra is emlékszem jól. Tapasztalatom valamennyi talán volt már, a Kárpátaljába illusztráltam évekig. Oda persze nem ilyen tempóban, nem ilyen mennyiségben, kicsi rajzok voltak egy-egy mese hetenként, ami azt hiszem most is ugyanígy megy. Nem készültem grafikusnak, és nem is rajzolok könnyen. Viszont azt gyerekkoromban vettem észre, hogy egy-egy kis rajz beleég a gyerek lelkébe, és ezt tudtam, hogy ez egy nagyon nagy, mondhatom azt, hogy hatalom. Jó illusztrációt készíteni borzasztó nehéz. Ugyanis nagyon kicsi az a mező, ahol az ember dolgozhat. Egy mesét, egy irodalmi művet nem lehet átdolgozni koncepcióban. Ott van egy pici sáv, ami megengedi, hogy oda tedd a véleményed. Ez nem változtathat meg semmit, de a karakter kidolgozásánál ez nagyon fontos. Odafér be az én véleményem. És az egy nagyon nagy tér. Ezt nagyon szerettem csinálni. Amikor észrevettem, hogy ezzel van a legnagyobb munka, akkor nagyon megszerettem. Nem illusztráltam sokáig, illetve a Kárpátaljával együtt kitett egy 10 évet, de a fő problémám az volt, hogy nem tudtam a festészetemet közelíteni az illusztrációimhoz. Tehát nem tudta egymást építeni a dolog. Nem is rombolta, tegyük fel, de nem segítette. Úgyhogy olyan, hogy kedvenc karakterem, kialakult egy kézjegy nyilván valamennyire. Kedvenc karakterem, mint olyan, hát ilyenről talán nem nyilatkozhatom, mert nem voltak ilyen hosszú folytatásos dolgok. Nem volt egy ilyen hosszú könyv terjedelmű dolog, hanem itt mindig mint egy kis improvizációs momentum, egy folyamatról beszélhetek, ami vitt bele. Az elmélyülésnek volt egy nagyon-nagyon számomra nagyon fontos, hát súlya volt számomra, hogy bele tudtam menni. És igazából nem is vettem észre, hogy mennyire vagyok benne, hanem amikor visszanéztem, akkor vettem észre azt a folyamatot, hogy milyen élvezetes ez. Úgy mintha az ember olyan sok kis gyerek, amit úgy szeretek elnézegetni, hogy azok úgy megszülettek, úgy meglettek. És én csak remélni tudom, hogy ezek jók voltak, hogy a gyerekek ezt örömmel nézegették. A borítókat mindet szerettem, tudtam, hogy az színes lesz. A szín nagyon sokat számít a léleknek. És azt hiszem, hogy nem is készítettem olyan borítót, amivel úgy nem voltam megelégedve. Az első talán az volt a legfontosabb, az volt a beavatási szám. Azt hiszem, hogy érzelmileg abba tettem nagyon sokat. Talán azt kedvelem a legjobban. Ott egy kislány ül, azt még Beregszázban készítettem, egy kislány ül egy ilyen nagyon tavaszi, kinagyított epresben, és olvas. És hát az ember valahol mindig magát képzeli és dolgozza bele ezekbe a helyzetekbe. Mivel én magam gyerekként nem kedveltem a kifestőket, mert megkötötte a kezemet és a fantáziámat. Igazából ott csak színez az ember. Nagyon szerettem, amikor szabad kezet kaptam egy-egy
mesénél, és akkor ott én dönthettem el, hogy az a figura hogyan jelenik meg. A jó meséket nagyon jó illusztrálni. Akkor magától merülnek fel a képek egymás után, azon nem kell agyalni. Az Irka egy nagyon finom dolog, mert nagyon igényesen vannak, a gyermek lelket figyelembe véve igényesen vannak összeválogatva az irodalmi dolgok. Hogy hova helyezném el magam, nem tudom igazán elhelyezni magam. Azt tudom, hogy az illusztrációs munka bizonyos szempontból annyira nehéz és fókuszált, koncentrált feladat, hogy ahhoz kell egy élet. Tehát nem lehet festeni és illusztrálni, és ez egy gyönyörű feladat, és szívesen folytattam volna, és el tudtam volna képzelni, hogy az életemet valahogy ebbe az irányba terelem a továbbiakban. Nem divatos költő, de Váci Mihálynak van egy sora, és soha nem gondolok rá, most jutott eszembe, hogy rám kérdeztél. Használni akartam, nem tündökölni, írta. Talán ilyen, meg hát megmaradni, megmaradjanak a gyerekek magyarnak.